Különleges húspácot létrehozni vagy megalkotni, ez mindig egy bonyolult feladat, illetve nem könnyű. Mert hogy sok íz, sok fűszer kell ahhoz, hogy valami igazán különlegeset, igazán nagyszerűt hozzon létre az ember. Na, viszont van egy tippem nektek, hogy miből is lehet összeállítani igazán kellemes és különleges ízvilágot. Amire építek, az egy kóla, ami nem csak hogy a húst segít megpuhítani, de karamellizált édes ízével még a húst különleges ízűvé is tudja tenni, hogyha kombináljátok egy kis gyógynövénylikőrrel. Ez az ital egyébként, ami egy likőr különlegesség, Gyurján Attila kiskörösi pálinka mester keze munkáját dicséri. Ő is egy olyan terméket tudott fejleszteni, ami egyébként bekerült az Interspár top kínálatába, hiszen a Hungary Cool versenyen igen magas eredményt ért el. Szóval ez a szép palack, ami ugye Wolfenlamm névre hallgat, ez attól különleges, hogy amikor pácolunk vele, akkor nagyon finoman és nagyon könnyedén jut be a húsrostokba, és nagyon kellemessé teszi. A másik lényeges hozzávaló az a méz, méghozzá virágméz, illetve lereszelt, levétől megfosztott, kicsavart alma. Tehát erre fogom építeni a mai pácot, amit mind a mustár fog majd összekomponálni. Amire pedig ráteszem, az pedig egy kis sertéskaraj, de lehet akár nyúlhús, akár csirkemell, pulykamell, vagy éppen marha hús is. A páca egyébként nagyon egyszerű, egy csapott tevőkanál mézbe beleteszünk egy jó pupozott teáskanálnyi mustárt. A mustár viszont nem egyszerű, dijoni mustárról van ugyanis szó. Jön hozzá ez a kis likőr, a Wolfenlamm, ebből kb. 4 cent, ezt követően jön fél deci kóla, tisztára, illetve simára keverem. Hát ez így egyébként elég szörnyűnek néz ki. De higgyétek el, az íz, az bámulatos. Almát is hozzá kell rakni, ami ugye itared alma, ebbe kell a húsokat bele tenni sózás nélkül. Ebben hűtőben hagyjátok egy max. 2 napig, akár grillen, vagy akár serpenyőben el lehet készíteni, és nagyon különleges íze lesz. Na, érdemes kipróbálni. Ha nincs időtök, mint például nekem, akkor is működik a recept, akkor ott a szósz lesz majd, vagy azt kell ízesre varázsolni, mindjárt mutatom, hogy. A sütés tehát úgy kezdődik, hogy egy kis olaj a serpenyő aljára, fölforrósítjátok a serpenyőt, kiveszitek a karaj, csirkemell vagy marhaszeleteket, leveszitek róla az almadarabokat, így, és sózás nélkül egyelőre mehet a serpenyőbe. Így. És amikor benne van mind a 3 hús, vagy az összes húsfelet, egyszerre max. 3-4-es süssetek, akkor mehet rá a só, de csak az egyik oldalára, mindig a felsőre. Grilláláson ez ugyanígy néz ki, csak egy picit megkenitek olajjal a húst, és úgy megy rá a lapra vagy a rácsra. Oldalanként körülbelül serpenyőben olyan 3-3 percet kell sütni, lefedve. Fél deci vizet öntöttem rá, amikor megfordítottam, illetve a fordítás után. Nem kell megijedni, rá karamellizálódott széle, ez nagyon jó ízös, nagyon kellemes ízeket tartalmaz. Szét kell húzni ilyenkor a karajt, ide oldalra, középre betenni az almát, és elkészíteni a szószt. Viszont ilyenkor teszünk rá pár csepp citromlevet, így. Hogyha grillen fogjátok csinálni a húst, akkor ezt egy serpenyőben kell megtennetek a grillen mellette, a hús mellett. A szósszal annyi a helyzet, hogy meg kell kóstolni. Azért kell megkóstolni, mert kellően savanykásan édesnek kell lenni a szósznak, hogy ott legyen a ropogós kis alma, illetve ez a kis fűszeres ital. Ó, igen. Képzeljetek el egy almás pitét rengeteg fűszerrel. Édeskésen, savanykásan. És még utolsó döfésként egy kis narancsot is fogok hozzáadni. Méghozzá úgy, hogy egy 2 cikket szépen megfosztok a külső héjától. Azért vágom így, hogy semmi nem maradjon rajta a héjból. Így. És ezt még belevágom. És ez egy olyan bianco szósz, ez bárkinek el fogjátok készíteni, az húhogni fog, ez a húhogó szósz. Tehát ez se nem mártás, se nem ragú, hanem egy ízes, nagyon finom kis chutney-szerű dolog, ami meleg. Ha arra nem igazán alkalmaznám, sőt tilos, de húshoz, ahogy mondtam is, bármelyikhez kiváló lehet. Lehet hozzá édesburgonya, lehet hozzá párolt rizs,
vagy egyszerűen csak főtt vagy tört krumpli. Ezt már rá se teszem, ezt inkább megeszem. Jó, úgyhogy fűszerezzetek bátran, sziasztok! Igen.